Akadnak történetek, amelyek elolvasása előtt hatalmas lélegzetet kell vennünk. De mekkora lélegzetet kell venni annak, akivel megesett ez a képtelenül fájdalmas történet? Amikor Feltámad a szél című kötet Angela Murinai végtelenre fújt, szenvedéssel és tapasztalással teli, mégis belenyugvással kísért sóhaja. A benne foglalt erő pedig nem csak a sorstársaknak nyújthat kapaszkodót, mindnyájunk számára sokat mondó mese életről, anyaságról, túlélésről, halálról és elfogadásról. Bepillantást enged annak folyamatába, hogyan válik érzékenyebbé a világ megértésére és befogadására egy mélységeket megjárt ember, és mi az egyetlen élhető út, amikor feltámad és mindent felforgat a szél. Egy gyerek halála mindig rengeteg kérdést és számos igazságtalan választ is szül azok részéről, akik nem voltak ott, és nem tudják, mi történt. Az író nem magyarázkodik, apró rezdülésekből, emlékezésekből derül ki számunkra, ezerszer átrágta magában, tehetette volna valamit másként. Tudott volna változtatni a dolgok menetén, ha egy bizonyos percben visszafordul, vagy épp nem indul el? Véletlen volt? Vagy eleve elrendelés? A választ meghagyja nekünk, kinek-kinek a maga ízlésére, hitére bízva. Az egyetlen, ami biztos, egy felnőtt fiú, akit a megfelelő tanácsokkal hagytak a megfelelő környezetben, akkor ott épp rosszul döntött. Mindannyiunkkal megeshet, mégis lehetetlen elviselni az érzést, hogy van, ami szinte senkin sem múlik. Ahogy éppen a fiú mondja 12 évvel a halála előtt. Azt álmodtam, hogy lett egy szörnyű nagy szélvihar, ami el akarta vinni a házunkat. Nagyon féltünk. És elment a vihar? Nem. Biztos azért, mert éppen akkor nem nézett erre az Isten. Tudod, ha valahová elfelejt oda nézni, akkor ott mindig nagy szörnyűségek történnek. Igen. És miért? Mert akkor oda az ördög néz. Bizony. A jelennel párhuzamosan megismerjük egy család életét, ahol 3 fiú éli a mindennapokat az édesanyjával. Az anya erre a nyárra egy gozói nyaralást tervez négyük számára, ahol reményei szerint a felnőtté válás nehézségeivel küzdő fia is visszatalálhat önmagához. Mindvégig tudjuk, mi fog történni, ezért lehetetlen fájdalom nélkül végigélni velük ezeket a napokat. Belelátunk egy szülő-kamasz kapcsolatba, és a köztük lévő vibrálásból kirajzolódik, hogy a zárkózott, esetenként flegma, a szülőket fáradt tekintettel szemlélő tinédzser belül mennyi hálát érez, mennyire tud szeretni, és mennyire erősen megmarkolja a felé nyújtott kapaszkodókat. Az anya és az apa együtt élik át mindazt, ami a fiú halála után következik. Gozón a kezükbe foghatják a maga után hagyott utolsó tárgyait, megsimíthatják a kezét és eltemethetik a testét, amelyet nem akarnak méltatlan helyzetbe hozni, ezért ott helyben vesznek örök búcsút tőle. Megható végigkísérni a rengeteg támogatást és segítséget, amelyet a helyiektől kapnak. Jó olvasni az egyház olyan képviselőiről, akik méltók a státuszukhoz, a helyi katolikus papról, a papi otthonról, amelyben szállást kapnak a püspökről, aki több fronton támogatja őket. Emellé barátságok szövődnek, emberek jönnek, akik az anyát beengedik az otthonukba, és igyekeznek enyhíteni a fájdalmát. Angéla, bár másként képzeli, hol jár éppen a fia, fájdalmával bele tud simulni a helyiek erősen vallásos közegébe, hiszen ők megértéssel, nyitottsággal és vigasszal fogadják.
Mikor feltámad a szél, elsősorban a veszteségről és az újrakezdésről szól. Ám a történet teret nyit arra, hogy az író olyan egyetemes kérdésekről gondolkozzék, mint hit és vallás, család, emberi kapcsolatok, gyereknevelés, szerelem, szeretet, vagy az örök kérdés, mi végre vagyunk a világon. Olyan kérdések ezek, amelyekkel mindannyian találkozunk, de talán nem szánunk rá időt, hogy meg is keressük rájuk a választ. Angela Murinai végigvezet minket ezen a belső úton, amelyet ő maga is bejár, miközben felcsipegeti és történetté szövi azokat a szálakat, amelyek egy gyermek elvesztésekor kihullanak a markunkból. Hogyan folytatódik egy élet, amit a szél váratlanul és drámai kegyetlenséggel szétfúj? Hol lakik bennünk az az erő, amely segít felállni, amikor az élet földre kényszerít? A könyv gyönyörű képekkel mutatja meg a varázslatos Gozó világát, melynek szikláira kiállva megérezhetjük, milyen kicsinyek és törékenyek vagyunk. Együtt szállunk a széllel, ringatózunk a vízzel, és éppen a természet ereje mutatja meg, hogy az életünk, akár csak a halálunk valami lenyűgöző hatalom természetes része. Jövünk, és megyünk a két világ között épp, ahogy a szél sodorja a port. Angela Murinai története arra mutat rá, hogy mennyire távol tartunk magunktól valamit, ami bármikor megérkezhet. Amikor itt van, akkor pedig csak egyet lehet csinálni. Élni tovább méltón, bekebelezve a múltat. Mellettem a matracon egy elhagyott szőke hajszál csillant a bordó ágytakarón. Az ő haja, ahogy talán pont az utolsó itthon töltött éjszakán maga után hagyta. Felcsíptem, a két ujjam között tartva néztem egy darabig, azután bekaptam, és lenyeltem.